Visszatértem hozzátok. Na, kilogol. Mindjárt logolok be. Gyere, az normális szerint ez, hogy... Hogy? Hogy a... Az meg... Hogy az meg, igen. Kurva életben. Decmes szállóval fejtőleg. Most jön a repülő, most felszállásnál. Instant. Eltörik a jobb kerekem, de fölszáll. Most elhallok neki egy csontsjegyet. Az még nem szokott probléma lenni. Olyan nehéz ez a szar. Hogy eltörik a jobb kerekem. Most De véletlenül azt mondtad elég, hogyha lezuhant, nem? Hát igen, de most véletlenül hittem egy ejtőernyőt is. Amit nem Én akar. hallott ejtkelni. Hát mert nem tud leszállni. Természetesen ezért. Ahogy... Melyik az? X. Full kettesnek olyan, tehát hogy csökkentsék a súlyát, ugyanígy a kerekek csak a földön vannak meg neki. De konkrétan egy ilyen maga csak a repülőgépnek a teste alatt vannak meg a kerekek, és két oldalt a szárnya alatt az ilyen tartókerék, csak így be van dugva. Ha nagyon felemelkedik a repülő, úgy kiesnek. Doncsi. Igen? Aha, ilyen szempontból csökkentik a repülőgép súlyát.